Majd a liberális úszító újságíró, hogy megint itt szólok én bele, azt gondolom, hogy én azt hivatásokra tekintettem, annak vettem, és most is gyakorlom egyébként a nevelést itt Érpatakon, bár liberális bácsik erre azt mondták, hogy én nem nevelhetem az embereket, én nekem ahhoz nincsen közöm, nincsen jogom, mert nyilvánvaló, hogyha valaki valamilyen pozitív értékrendet át akar adni a többieknek, akkor ő szerintük, az ő általuk állított értékrend szerint ez tilos, csak az ő neoliberális értékrendjüket, a buzi felbontást és egyéb dolgokat lehet terjeszteni, és ezeket a dolgokat lehet továbbadni, és mindenféle deviancia reklámozását, a homoszexuális házasságától kezdve, egyébként már most már ott tartunk ennek a devianciának a burjázásában, hogy most már azok is volt egy olyan tüntetés, hogy ők az állatokkal való szexuális kapcsolatukat akarják legalizálni, és már emiatt is tüntettek, tehát aztán a lefelé való zuhanás és a, úgymond a lezülésnek, ezek csak ilyen stáció, és ezek egyre tovább mennek, ha engedjük. Nagyon fontos gondolat, amit mi szoktunk hangsúlyozni, tehát mint mondom, mint tanárként mondom, hogy én is azt gondolom, hogy vérlázító az, amit csináltak most itt ebbe, és ez egy döntő jelentőségű kérdés volt, mert azt gondolom, hogy ezek a problémák, amiről Víg Szilárd beszélt, azok már megkerülhetetlenek. Tehát ma már nem egy-két helyen történik ilyen jellegű dolog, ilyen jellegű atrocitás, hogy a szülő nem gondoskodik a gyerek higiéniai feltételeiről, hogy trágárul beszél, tegezi a tanárt, bemegy a szülő és megveri a tanárt és megfenyegeti. Tehát ezek ma már általánosak. Mióta az országos hálózat működik, egyszerűen megdöbbenve hallgatom és csak hallgatom, hogy itt is probléma, ott is probléma. Nem tudom, most a napokban is volt, nem tudom, 5 település, ahonnan felhívtak, hogy megint oda is kellene menni, mert nem lehet velük bírni. És az a probléma, hogy mondom, a lakálypolitikusok még most is azzal kísérleteznek, hogy még mindig a problémát be kell söpörni a szőnyeg alá, és nem lehet róla beszélni, csak az az óriási probléma, hogy ezt nem tudatosítják, hogy ezzel, hogy besöprik a szőnyeg alá, és azokon megtorolják, akik ezt kimondják, hogy ezáltal csak a helyzetet konzerválják és súlyosbítják, tehát mélyítik az üllést és az ország tönkretételét ezzel a magatartásukkal. Tehát mindig ezt hangsúlyozzuk a hálózatunk kapcsán, hogy ez nem közömbös. Tehát amikor valaki ezeket eltűri és úgymond rosszul dönt, akkor nem csak véletlenül valamit elrontott, hanem hozzájárult a további romláshoz. És egyébként nagyon sokszor vannak ilyen fogadalmaim, amiket szeretek, és egyébként meg is bánják sokszor azok a bácsik, akik úgymond velem aljaskodtak, hogy úgymond revansot fogok venni. Ez nekem egy szívügybeli kérdés a Szilárd kapcsán, hogy ezt még majd fogunk számtalan ilyen esetet felhozni majd a Kleibersberg Uno intézetnek, vagy a Kleibersberg intézményfenntartó központnak, és majd fogjuk demonstrálni, bizonyítani nekik, hogy ezek a problémák megvannak. És nem csak úgymond a büdös és elhanyagolt, rühes, tetves gyereknek vannak szabadságjogai, hanem vannak szabadságjogai, igenis az egészséges és a gondoskodó szülő által nevelt gyermeknek is. És amikor bemegy büdösen a gyerek, meg tetvesen bemegy az iskolába, akkor sérti a jogkövető és normális állampolgárok személyiségjogait. És azokat a személyiségjogokat is meg kell védeni. És ezt meg tudjuk mutatni, Érpatakon. Most a héten itt volt az Al Jazeera Balkánsz TV-nek a riporta, és megdöbbenve így a gyereknek 1 méter az arcába tartva a kamerát hallgatja és nézi megrökönyödve, hogy éneklik a cigány gyerekek a magyar himnuszt. És viszik, mert azt mondták, ezt el kell vinni. Tehát azt mondom, hogy itt meg tudjuk mutatni, hogy nem az a helyes megoldás, hogy megtoroljuk, aki kimondja azt, hogy büdös a gyerek, hanem az a helyes megoldás, hogy azt a szülőt elő kell venni. Elő kell venni, mert ezzel veszélyezteti a gyereket. És ez az egy megoldás. Aki pedig ilyenkor megtorolja azzal a szülővel, aki nem tesz, az hazárulás egyik formáját követi el, és ezt nem lehet eltűrni, mert mindig ezt is számtalanszor elmondtuk már, hogy ezer ilyen haza, sok kis pici hazárulásokból tevődik össze az a nagy hazárulás, amikor már azt látjuk, hogy lassan kiűznek a saját országunkból, a saját településünkből.
És egy másik még egy nagyon fontos gondolatot akartam, tehát azért mondom, hogy maximálisan ki fogunk Szilárd mellett állni, és majd megnézzük egyébként a liberális vélemény diktatúrának a hatását a bíróságok esetében, mert az, hogy jogtalanul rúgták ki, az meggyőződésem szerint, az nem kérdés. Csak majd megnézzük, hogy a véleményterror, mert ott is, amikor a HVG megrendelte már úgymond ezt a döntést, rögtön már azt tudták már előírni a, úgymond a lakálypolitikusoknak és a lakálypolitikusok úgymond holdudvarának, hogy mi az elvárás, és akkor azt már úgymond rögtön tudta a politika ezt úgymond kielégíteni, de majd megnézzük, hogy a magyar bíróság majd milyen álláspontra fognak helyezkedni, mert azt gondolom, hogy nagyon szomorú lenne, hogyha ők is mondom, a médiaterror és a véleménydiktatúrának úgymond a kiszolgálóivá züllenének, és azt mondom, maximálisan fogjuk segíteni. Még egy nagyon fontos, amit számtalanszor szoktam hangsúlyozni, mint gondolatként, hogy ezek a liberális nénik és bácsi, akik szétzüllesztik Magyarországot, szétzüllesztik Európát, szétzüllesztik az egész világot, mert mióta elhozták a liberális demokráciát, azóta elképesztően eladósodtak az országok, kifosztották a lakosokat, eltűntek az állami vagyonok, hihetetlen magánvagyonok jöttek létre a világban. Én ezt is számtalanszor szoktam mondani, hogy pont a Frey Tamásnak a dossziéjában volt benne, hogy amit az indiai maharadzsa uralkodó család 700 év alatt tudott összehozni magának, azt a sorosféle tőzsde cápák, vagy guruk, vagy nem tudom, minek nevezik ott egymást, azok néhány év, 5-10 év alatt a többszörösét létre tudják hozni a tőzsdéken, banki bűnözés és egyéb ilyen idézőjelben liberális demokrácia, csodálatos törvényrendszere alapján. Tehát mindig ezt gondolják, hogy ez a liberális demokráciának a szavát el kell fognunk, és ezt szoktam mindig mondani, hogy mindig jönnek az értéksemlegesség és az egyenértékűségre. És ők azt tanítják nekünk, hogy a nemzeti hagyományápolás és a nemzeti hagyománygyalázás az egyenértékű. Mert ez két vélemény között, ez az egyik így gondolja, mi meg úgy gondoljuk. És azt gondolják, hogy nekünk ezzel toleránsnak kell lenni, és ennek mind a kettőnek létjogosultsága van. Na mi ezt mondjuk egyébként Julius Evolával, tehát azt is ajánlom egyébként olvasásra, meg tanulmányozásra, ő fejti ki ezt, hogy nem az a lényeg, hogy toleránsak legyünk, az a lényeg, hogy minden nemzet életében az őshonos nemzet dominánsnak kell, hogy legyen. Németországban német nemzetnek kell dominánsnak lenni, Magyarországon meg a magyar nemzetnek kell dominánsnak. És nem kell toleránsnak lenni mindenféle romboló nézettel, hanem mindig ezt szoktuk mondani, hogy aki a domináns nemzettel szolidáris, azzal vagyunk mi toleránsak, aki pedig nem szolidáris a domináns őshonos nemzettel, azzal nem toleránsnak kell lenni, mert ők kihirdették ezt az értékrendet, hanem igenis intoleránsnak kell lenni. És igenis meg kell dorolni azt a rombolást, amit ők végeztek, mert emiatt engedik folyamatosan nagyon sok településen az ő rombolásukat. Most meg például a mi eredményeket ezért nem tudnak mit kezdeni, mert más értékrend szerint gondolkozunk. És ezért nagyon-nagyon fontos, hogy ezért szervezzük ezt, és igenis élnünk kell ezekkel a jogunkkal, hogy mi dominanciát követelünk, és szolidaritást minden más nemzettől. Igenis tolerant, vagy szolidaritást, és hogyha nem lesznek szolidárisak velünk, akkor mi igenis intoleránsaknak kell, hogy legyünk, ugyanúgy, ahogy ők gyűlölködnek, mi velünk szemben. Tehát azt mondom, hogy mikor ők hirdetik az ő értékeit, mindig azt figyelik, hogy a rombolást ki mennyire hagyja. Ha valaki közömbös, azzal nincs semmi problémájuk. Azzal is éppen, amit mondtam, hogy Novák előtt két önkormányzati képviselő, vagy parlamenti képviselő nem engednek a rendezvényre, azzal nem volt baj a TASZ-nak és egyéb szervezetnek, hogy rátámadnak és a tábláját széttörik a liberális tolerancia bajnokok, az nem probléma, az nem probléma. Bebújni ide, és azért majd gyalázni bennünket. Tehát ezt gondolom, hogy ezt a magatartást, amit hoztak, ezt nekünk vissza kell verni, és mindig ezt szoktam mondani a barátainak, hogy azokat a liberális fejben, én nem is tudtam egyébként, hogy ők, hogy van jogunk kitenni őket a rendezvényre. Ott láttam, mondom, amikor az országgyűlési képviselők úgymond dobták ki a rendezvényről, és ezt mondom, hogy ezeket a fegyvereket, tehát ma nem, mi nem arra, ne arra várjuk, hogy katonai fegyverekkel harcoljunk, hanem az ő fegyvereiket, amiket ránk tartanak, és a mi megsemmisítésünkre használnak, nekünk ugyanazokat a fegyvereket készhez kell venni, és ugyanúgy vissza kell rájuk fordítani. Mert hogyha ezt nem fogjuk megtenni, akkor tényleg teljesen megsemmisítenek bennünket a saját hazánkba, és tényleg rabszolgává fogunk válni, és azt gondolom, hogy ezt nem lehet. Nagyon köszönöm. Köszönöm szépen, mint képviselő.
a tanáról, mint pedig polgármesterről mélyreható gondolatai, és remélem hamarosan eljön az igazság napja, és mind Vígszilárdot, mind pedig Lipusolt tanárurat újra gyerekeket oktató pedagógusként köszönhetjük majd. Február 11-én a katonák hősies odaadásukkal és életük feláldozásával megakadályozták a kommunista hatalom előre nyomulását Európában. Az úgynevezett Budapest erőd nélkül a szovjet egységek mélyen benyomulhattak volna Közép-Európába, akár Bécsig is, és így sokkal nagyobb részt uralmuk alá hajthattak volna. Ezt minden erővel meg kellett akadályozni, és a magyar és német katonák közösen erre vállalkoztak a kitöréssel is. Európa ezen hőseire emlékezni nem csak hogy állampolgári joga, hanem kötelessége is azoknak, akik magukat nemzetinek, jobboldalinak, konzervatívnak nevezik. Mi, vagyis mindazok, remélem, akik most itt vagyunk, így gondolunk magunkra, és a hősök példájából merítünk erőt a jelenleg szellemileg mélyponton lévő világunk mindennapi harcaiban. Megkérem most Erdei Józsefet, hogy Petőfi Sándor Élet vagy halál című alkotását mondja el nekünk. Tisztelt emlékezők, engedtessék meg nekem, hogy nagyon röviden csak annyit jegyezzek meg Petőfi Sándor Lenvai Ildikók által a Petőfi kötetekből kihagyott verse előtt, hogy jelen nap az, amelyen Vitéz nagybányai Horthy Miklós halálának 56. évfordulóján itt összegyűltünk Érpatakon, tehát ma erről is emlékezünk, hogy a néhai ellentengernagy, akit a liberális bácsik, ahogy polgármester úr szokta emlegetni őket, csak lovagló, meg lovas tengerésznek szoktak nevezni, a maguk primitív gondolkodásába belesüllyedő, gyökértelen és senkiházi gondolkodásából kinövő, nem szeretnék Bayer Zsolti magasságokban évelő szavakkal itt élni, tehát azt, hogy szarházi emberek, nem szeretném kimondani. Gondolatai szokták ezt tolmácsolni. Ma van Horthy Miklós halálának is az évfordulója, és hogy keveredik ide Petőfi Sándor Élet vagy halál című verse a kitörés napjához és a becsület napjához, körülbelül úgy, hogy Petőfi Sándor 1848-ban megírt ópusza legalább annyira komoly és helyére tett dolog volt akkorban, mint komoly és helyére tett dolog volt 1944-ben és 45-ben a Donkanyarnál és a budai hegyekben, a Pilisnél és a nyugati pályaudvarnál ásott lövészárkoknál, és 1956-ban a pesti srácoknál, és 2013-ban Konyáron azoknak az embereknek a harca, amelyet addig vívnak és addig vívunk, amíg ad asztra a csillagokig el nem érünk. És ezzel a Petőfi verssel még két ember emlékének szeretnék adózni itt ma Érpatakon, Horthy Miklós halálának évfordulóján. Az egyik Emődi Dániel,
akinek tegnap volt Debrecenben a búcsúztatója, polgármester úrral jelen voltunk, ugye többen ismerik, tudják, hogy ki volt. Báró Vitéz felsővásárdi Hemődi Dániel István, a Simonyi Óbester emlékét őrző alapítvány élete, munkássága, ma temették el őt Gégényben, és a másik ember pedig Hegedűs Lórán püspök úr, akit jövő héten, mához egy hétre temetnek el a Fiumei úti nemzeti sírkertben. Püspök úrnak a Petőfi versek közül az egyik kedvence volt a most következő. Akkor is, és most is élet vagy halál közt választó nemzet volt a magyar. Hát szóljon Petőfi Sándor. Akkor is, és most is szilenciumra intett verse. A Kárpátoktól le az Aldunáig egy bőszüvöltés, egy vad zivatar, szétszórt hajával, véres homlokával áll a viharban maga a magyar. Ha nem születtem volna is magyarnak, e néphez állanék ezennel én, mert elhagyott, mert a legelhagyottabb minden népek közt e föld kerekén. Szegény, szegény nép, árva nemzetem, te mit vétettél, hogy így elhagytanak, hogy Isten ördög minden ellened van, és életed fáján pusztítanak, és dühös kezekkel kik tépik leginkább gazul őrülten a zöld ágakat? Azok, kik eddig elfa árnyékában pihentek hosszú századok alatt. Te Rácz, te horvát, német, tót, olászág! Mit marjátok mindnyájan a magyart? Török statártól, mely titeket vélet, magyar kezekben villogott a kard. Megosztottuk ti véletek híven, ha a jó szerencsenékünk jót adott, s a felét átvettük mindig a tehernek, mit vállatokra a bal sors rakott. És ez most a hála. Vétkes vakmerénnyel reánk uszít a hűtelen király, s ti mohó étvágyjal megrohantok minket, miként a holló a holttestre száll. Hollók vagytok ti, undok, éhes hollók, de a magyar még nem halotti test, nem, Istenemre nem, s hajnalt magának az égre a ti véletekkel fest. Legyen tehát úgy, mint ti akartátok. Élet halálra, ki a síkra hát? Ne légyen béke a magyar földön, míg a napvilág egy ellenséget lát. Ne légyen béke, míg rossz szívetekből a vér utolsó cseppje nem csorog. Ha nem kellettünk nektek, mint barátok, most
mint bírókat, akként lássatok, fölhált magyar nép e gaz csorda ellen, mely birtokodra s életedre tör, föl egy hatalmas, egy szent háborúra, föl az utolsó ítéletre, föl! A századok hiába birkozálnak velünk, és most egy évről nem eb. Oroszlánokkal vívtunk hajdanában, és most e tetvek egyenek meg! Föl, nemzetem, föl, jussanak eszedbe világhódító híres őseid! Egy ezred év néz ránk ítélő szemmel, Attillától egész Rákócig. Ha milyen múlt? Ha csak fél akkorát is leszünk, mint voltak e nagy ősapák, el fogja lepni árnyékunk a vérbefult ellenség táborát. Utolsó háborús napjaiban senki nem gondolt arra, hogy mentse kicsinkkel életét abból a kilátástalan helyzetből, amiben Budapest akkor volt. Csak a kicsinyes szellemiségűek és az anyagias gondolkodású mínusz lelket mérik katonáink áldozatát a kézzelfogható sikerek mentén. Számunkra azonban azon férfiaknak az áldozata, akiknek a tetteire ma emlékezünk, az sokat jelent. Példaértékű, továbbítani kell gyermekeink számára, hogy a felnövekvő nemzedék számára példaképpé olyan emberekké váljanak, akiket követni kell. Tisztelettel kérem most Csetneki Hannát, hogy előadásában hallgasson meg egy olyan dalt, ami lélekemelő, és reméljük, hogy a magyarság tudatunkra még nagyobb hatással van, mint ez a mai nap, bár szerintem az itt elhangzottak alapján mindannyian büszke lehetünk arra, hogy magyarnak születtünk, és mindent megteszünk majd annak érdekében, hogy ez így is legyen a továbbiakban, és küzdünk majd azért, hogy a magyar nép minél hamarabb felemelkedjen. A tisztelet annak szól, ami szent.
az önfeláldozásnak és a becsületnek, az adott szóhoz való ragaszkodásnak és a hűségnek. A katonáknak is szól, akik készek voltak a saját életüket is feláldozni, hogy ezzel a másokét megmentsék, védjék. Nem a hírnévért, mint Spárta hős védői, pedig ők is elmondhatták, megcselekedtük, amit megkövetelt a haza. E jelképesen felállított hősi emlékhelynél tartsunk most fejet a több tízezer áldozat követelő hősiesség, erény, becsület és hazaszeretet előtt. Ne felejtsük el őket soha, emlékezzünk. Épp a tagközség önkormányzata nevében Orosz Mihály Zoltán polgármester úr, Lipus Zsolt történelemtanár, Erdei Zsolt szónok úr és Jónás Angéla polgármesteri hivatali intézője osztozunk. A Szent Margit Szociális és Gyermekjóléti Szolgáltató Központ nevében Budva Lászlóné és Orosz Sándorné helyett jel a megemlékezés világát. Fiai Érpataki Baranta Egyesület nevében István Máté, Suga Miklós és a jelenlévő többi fiatal helyezi el a megemlékezés virágát, és ne haragudjatok, hogy nem tudom valamennyi őket nem is.
nagyszerű érzés látni a felnövekvő nemzedék tagjait, akik végigülték, végighallgatták előadásunkat, ünnepi megemlékezésünket, és reméljük, hogy a jövő nehézeményeseiről lesznek. Végezetül pedig a Magyar Nemzeti Arcvonal képviseletében Mozga László és Bazsali György helyezi el a megemlékezés koszorúját és világára. Jelen ünnepségünk, és remélem az országban meglévő napokban megrendezendő számos jelen ünnepség arra enged bennünket következtetni, hogy nemzetünket pedig addig nem fogják leigázni, amíg képesek leszünk emlékezni és erőt meríteni őseink példájára. Éljen Magyarország, éljen a becsületesség, a tisztesség és a hazaszeretet!
és rövidesen egy 10 perc múlva kezdetét veszi az a túra, amit a Hősök emlékére szervezett Érvadak község önkormányzata. Szeretettel várunk oda is minden fiatal embert és hölgyet is, aki úgy gondolja, hogy ezt a néhány kilométer ebben a kicsikét esős, havas hőben is meg fogja tenni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy velünk voltak, és töltsék velünk továbbra is az estét. Thank you.